Életünk akrobataként Floridában. Gyertek velünk és nézzétek meg, hogy miket reggelizünk azóta, amióta itt vagyunk Amerikában. Szóval a mai nap korán reggel 7-kor indult, és mint mindig most is az első dolgom az volt, hogy kimenjek a konyhába és előkészítsem a reggelit. Persze az nem tartozik bele a mindennapjaimba, hogy felveszem magam videóra, hogy reggelit csinálok, de mivel még sose volt ilyen reggeli indulós vlog, így úgy voltunk vele, hogy egyet mindenféleképpen szeretnénk nektek csinálni. Szóval visszatérve a reggelihez. Ez egy 4 tojásos rántotta lesz reszelt sajttal a tetején, hozzá paradicsom és paprika, a kenyér humusszal megkenve és szalámi a tetején. A reggeli számunkra mindig is nagyon fontos volt, de ebben az időszakban kifejezetten az, mert napi 8 órát töltünk a próbateremben, és ebből ráadásul több órát a levegőben lógunk. Így elengedhetetlen, hogy a reggeli nagyon laktató legyen, és hogy energikusan indítsuk a napunkat. Most már összesen 2,5 hete vagyunk itt Floridában, és vészesen közeledik az a nap, amikor felszállunk végre arra a norvég hajóra, amin dolgozni fogunk. Úgyhogy ameddigre belejövünk az itteni életformába, ami körülbelül egy hónapig tart, már megyünk is tovább, és újra belecsöppenünk a hajós életbe. Ha tetszett ez a videó, akkor mindenképp dobjatok egy lájkot, valamint a komment szekcióba írjátok le, hogy éltetek-e már külföldön, és hogy meddig tartott megszoknotok az ottani életformát.